Itt van nálam egy Rilek R20 nevezetű kis mini drón, ami hát így első ránézésre bátran mondhatom, hogy egy Tello hasonmás. Van hozzá távirányító, ennyiben különbözik a Tellótól. Ugye a Tellót bemutattuk egy jó pár videóban, nagyon okos, remek kis gép, hát ez megtetszett a kínai gyártóknak, bár ugye az is onnan származik, és hát lemásolták egy ilyen olcsóbb verzióban, viszont kapunk hozzá egy távirányítót. Ahogy említettem, én az ilyen kicsi drónokat jobban szeretem távirányítóval irányítani, mégiscsak pontosabb, mint a telefon kijelzőjét nyomogatni. Úgyhogy most kihoztuk ide a srácokkal, és megnézzük, hogy hogy fog repülni. Rendes 2,4 GHz-es távirányító van hozzá, és elméletileg vagyis a FPV képet Wi-Fi-n keresztül fogja nekünk küldeni. Ami érdekesség, hogy a kamerát azt így az ujjunk hegyével tudjuk majd dönteni. Szintén nincs benne memóriakártya, tehát az élőképet, illetve a fényképet azt a telefonunk fogja majd elkészíteni. Hát a másolás az annyiban sikerült, hogy a méret és a forma kb. Nagyjából hasonlít, viszont semmilyen alsó szenzor, illetve semmilyen okos funkciója nincsen. Elméletileg egy gombra fog felszállni, leszállni, tud 360 fokos flippet, mint a Tello. Ha minden jól megy, 3 sebességi fokozatunk lesz rajta, illetve ha működnek ezek a funkciók, akkor tudja ezt a handless módot, de ezt mindjárt meg is fogjuk nézni. Egy csippadás. Zölden villan. És miután bekapcsoltuk a gépet és a távirányítót, akkor ugyanúgy a szokásos módon meg kell keresnünk a Wi-Fi hálózatot. Bla bla bla. Oké, és meg vagyunk. És ezután azt mondja, hogy mi a neve? Ha megvan a Wi-Fi hálózatunk, akkor egy HTS UFO nevezetű applikációnk van hozzá. És hogyha azt elindítjuk, akkor nem fordul el a kép, és fejjel lefelé leálltam a kijelzőt. Tehát, hogyha jól raktuk bele a telefonunkat, akkor látunk itt egy egyszerű kis menüsort, tudunk itt mindenféle dolgokat kalibrálni, fotót, illetve videót készíteni, illetve előhozhatunk még egy ilyen bővebb menüpontot, itt világítást be tudunk kapcsolni, illetve elméletileg haza fog jönni. Hát, hogy ezt mi alapján, az egy jó kérdés, mert hogy se szenzor, se GPS nincs benne, de mindjárt meg is nézzük. Ahogy említettem, egy gombnyomásra fog felszállni, hát próbáljuk. Tehát amikor bekapcsoltuk a gépet és a távirányítót, akkor a játékgépekhez hasonlóan úgymond a gázkart egyszer föl, illetve le kell húznunk, ekkor van élesítve a gépünk. És hogyha ez megvan, akkor utána egy gombnyomásra fogunk felszállni, amit nézzünk is meg, hogy hogy működik. Amint kicsit észre fogjátok majd venni a videón, azért egy kicsit fúj a szél, és egy kicsi gépről beszélünk, de azért megnézzük, hogy hogy repül. Azt a micsoda flip! Hogy megy? Menj már! Ahogy említettem, háromféle sebességfokozat van rajta. Most a szél miatt a legerősebbre vettem föl, és hát annak az eredménye az, hogy ilyen jól szórakozunk. Ez nagyon menő! Figyeld, figyeld, jön, és... Nagyon jó! Jó, ez meg volt!
Egy propeller! Szerencsére a dobozban kapunk egy set pótpropellert, úgyhogy ezt gyorsan fel is rakom, és megyünk tovább. Azt kell mondjam, hogy itt távirányítóval egy igen jó kis fürgegép, és a szél ellenére is teljesen jó megy. Meg volt az első töréstesztünk is, Tominak a kameráját sikerült eltalálnom, és teljesen jó stabilizálta magát, mert nem tudom, hogy majd látszódik a videón, de nem esett le a gép, hanem csak a saját tengelye körül elkezdett pörögni, és sajnos hát az egyik propellerünk elveszett, illetve az egyik kis gumit tartunk innen alulról, de tehát, hogy bírta, tök jó. Hát a wifi-s élőképünk az, hát bátran mondhatom, hogy nem a legjobb. Hát itt pár kocka néha bevillan, amikor itt közel vagyunk, akkor azért viszonylag folyamatos, de egy ilyen 10-15 méter után gyakorlatilag már nem sok mindent látni. Jó, tegyük hozzá, most pont egy olyan helyen vagyunk, ahol van egy kisebb fajta wifi zavar, de maga a gép az viszont teljesen jó. Nagyon jó fürge, amint láttuk, az esést is jól bírta. Van rajta háromféle fokozat, mindenki megtalálja magának a megfelelőt, illetve a szél ellenére is teljesen jó irányíthatók. Én azt mondom, hogy ennyi pénzért, mert hogy 10 pár ezer forintról beszélünk. Ez is leszáll a kezembe. Tehát 10 pár ezer forintos gépről beszélünk, így távirányítóval együtt. Szerintem egy tökéletes, ideális kis kezdőgép. Egyértelmű, a kamera az nem arra van, hogy életünk felvételét csináljuk meg vele, de arra, hogy poénkodjunk, illetve pár fényképet készítsünk vele, arra mindenféleképpen jó lesz. Viszont a távirányító, én úgy gondolom, hogy nagyon hasznos. Ez az egy dolog, ugye, amit hiányoltam a Tello esetén is, viszont ha ott megveszünk hozzá a távirányítót, akkor bizony sajnos már egy eléggé komoly összeget kell rááldoznunk. Viszont ez, így hogy egy Tello másolat, szerintem egy tökéletes kis kezdőgép. Egy gombnyomásra fog felszállni, hát próbáljuk. Ennyi gombra se akar. Biztos nem kalibráltad a GPS vagy. Nem, a izét tudod, a fölle, a párosítás kimaradt. Ja, igen. Hogy... Várjál? Aha. Szeretnétek megnyerni?